magyar kickbox egyik legnagyobb zseniének tartok. Fabián Kristófot láthattuk már Super Fight Series-en, látjuk őt megint ellenfele Lu Chao. Eddig nagyon keményen néztek ki a férfi kínai küzdők. Na most meglátjuk majd, hogy a magyar zsenivel mit tudnak kezdeni. Egyelőre Szép az a parkodik. Kezdődik. De ahogy említettem, 4-1 az állásfúró, Virág az egyetlen, aki tudott nyerni. Ugye leléptették ellenfelét fejelést követően, és ne legyen senkibe se kérdés, megnéztük a visszajátszást, egyértelmű volt. De nézzük Kristófot, mit tud kezdeni Chao-val, egyelőre jól lépett ki ütőtávból most az előbb. Szép az a balkéz. Nagyon jó kontra volt. És túl közel van Chao Kristófhoz. Nagyon taktikusan bújózik. Szép az a Jó a balkéz. testrugás. Jó az elhajlás. Szép az a balkéz megint Kristóftól. Szép a balhorog. Jó a védekezés. De szép a balkéz. Nagyon bal. Nagyon jó, nagyon bal. Meg nagyon jó. Nagyon okosan bunyózik Kristóf. Amikor kell, kihúzza magát. Szépen ment vissza. Az Nagyon is jó. szép a balkéz. Dolgozik rendesen Chao, csak egyelőre pontatlanul. Ez mondjuk betalált. Kristóf bal keze megint ott van, ott a bal láb. Ki kell jönni a sarokból. Egyelőre a kínai verseny sokkal erőtlenebbnek látom, mint Kristófot. Igen, darabszámban sokat támad, de nagyon De szép a pontatlanul. balkéz Kristóf. Ugyanígy, ugyanígy. Jó a dupla blokk. Vigyázni kell oda lábra, szeretnek dolgozni oda a kínaiak. Megint jó a balos, nagyon jó a bal keze Kristófnak. Vigyázni kell. Nem egy meccset döntöttek már el ezzel a kínaiak. Nagyon sokat. Ott a balkéz helye. Kicsit magasabb balkéz kell oda. Ki kell jönni ebből, elég szoros. Jó a test, rugás. Jobb horog bal egyenes talán, hogyha Kristóf felkezdi húzni, jobb horog bal egyenes. Egyelőre nagyon dolgozik Chao. Sikerült azonban keresztül ütni. Nagyon Majdnem szép jó. a hátsó kéz. Egyszer ezt tisztán betalál, akkor vége is van. Mozog, többet kéne jobbra mozogni. Jó az elhajlás. Jobb horog bal egyenes talán, hogyha még erőltették Kristóf. És itt az első menet vége. És itt a második menet. Megint jó a balos. Nagyon kemény Chao is. Sikerül most elhajolni. Jó Nagyon jobbos. szép. Nagyon szép. Nagyon kemény Chao is, Kristóf is. A jobbos eltalálja. És sikerül jól leblokkolni. Az nem veszélyes. Nem sokon múlott. Le kell fordulni talán. Dolgozik most testre Chao. Nagy ütésszámmal operál. Hirtelen meg kell rántani ezt a hátsó kezet Kristófnak. Jó a tonórugás Chao-tól. Másik lábát is használja. Nézi, hova lehetne menni. Ez most erőtlen. Nagyon Jó szép a felhajlás. dupki. Szép a hátsó kéz. Kell több ütés sajnos. Több. Sikerült kivédekezni, szép. Szép. Térdes. Kristóftól talál. Chao balat csapott, és Nagyon szép elszáll, most hátsó. talál a balos. Érzi Chao, hogy erre Nagyon. jönni kell. Ülnél ott a sarokba még? Igen, abszolút. De hát maximálisan megértem. Chao rengeteget dolgozik. Ott a blokkon. Mindegyik
ütése, Kristóf jól védekezett, de hát ugye a pontozás szempontjából fontos, hogy legyen magyar találat is. Nagyon szép a testrugás. Sikerült jól kivenni. Megint Csao testre. 1 perc van a második menetből. Sokkal többet dolgozik a kínai. Kellene tisztán találni még párszor. Szép a térd. Ott volt egy jobb térd. Megint Csao jön előre. Csúszott a toló, csúszott Csao-tól is az összes ütés, fél perc. Sikerül kiszedni újra. Szép a Jó a Szép a balos, hátsó nagyon kér. szép. Tizenöt másodperc van hátra. Jó a Sokkal jobbos. fontosabb kézzel Kristóf. Rengeteget üt Csao, rengeteget. Jó a Vonos, jó az elhajlás. És vége a második menetnek. Ismét egy megosztott pontozásos elvitt menet az eredménye. De jön a harmadik. Továbbra is jön előre Csao, rengeteget üt és térdel. Kristóf jól blokkol, most betalál Csao, és betalál Kristóf is. Nagyon jó Kristóf. Ebből kell még. Jó a blokk. Gyerünk Picit Kristóf, csúszik. nagyon szép. Betalál az a combos. Ezt jól szedi ki. Sokat. Most kell megszórni kézzel. Szépen táncol el Kristóf. Most kell megszórni kézzel. Nagyon Azaz, szép. szép a térd. Nagyon kemény Csao is. Kristóf jól védekezik Nagyon és szép megy a előre. balfelütés. Jól blokkol bele. Továbbra is Csao dolgozik többet. Szép a térd. Eltelik 1 perc az utolsó menetből. Jó a blokk. Nagyon szép, megvan a kínai fejem. Picit csúszott az ütés, de jó volt. Kellene ütés. Mindenképpen. Jól szedik ki a lábát. Kell ütni. 1.45 van Balcsapot, hátra. baltérdet kell erőltetni Kristófra. Jók a blokkok közelről. Sokat dolgozik megint Csao. Csúszik a felütés. Nagyon szép a térd. Jó volt, ugyanúgy. Kell a balos is. Jó Nagyon testszer. szép. Jó a blokk, dolgozik Csao fejre, testre, jó a balos Kristóftól. Ebből még. Nagyon szép Kristóf. Nagyon szép a Paolo. Dolgozik Csao, fej, test, fej kombináció. Még. Jó az Meg kell elvárás. rántani. 1 percen belül vagyunk. Még egy kicsit ki kell bírni. Jó a testrugás. Egy perc. Nagyon heroikus a csata. Jó a blokk. Elszáll nagyon. Abból. Most Csao talált, aztán Kristóf is. Összefogózkodnak, 40 másodperc van hátra. Nagyon szép. Károd csúszik. Jók a blokkok. Nagyon szép a felütés Kristóftól. Elképesztő kondia van mindkettőnek. Főleg úgy, hogy Csao non-stop ütés rúg. Igen. 20 másodperc van hátra. Kellene egy Nagyon jó szép a eltalált balkéz. ütés. Nagyon szép a volt. balfelüt. 10 másodpercen belül. Most kellene valami jó búcsú. Nagyon Pont szép. így. És még egy. Most kéne fejre rúgni. És itt a vége a harmadik menetnek. A mérkőzést a Prémium Média és Sportmanagement támogatta. Tehát megvan a győztesünk egyhangú pontozással. Luo Chao!